Október 2-án Magyarország az Európai Unió által kezdeményezett kötelező betelepítési kvótáról szavaz. A népszavazás kérdése a következő. Akarja-e, hogy az Európai Unió az országgyűlés hozzájárulása nélkül is előírhassa nem magyar állampolgárok Magyarországra történő kötelező betelepítését? A kérdésre ön igennel vagy nemmel válaszolhat. A népszavazással kapcsolatban téves információk és megtévesztő hamis állítások láttak napvilágot. A hamis állítások korlátoznak bennünket abban, hogy szabadon gyakorolhassuk állampolgári jogainkat és felelősen dönthessünk saját sorsunkról. Nézzük a leggyakoribb hamis állításokat. Az Európai Unióban nem született olyan döntés, amely a tagállamok számára kötelező betelepítési kvótát írna elő. Ez nem igaz. Az Európai Unió 2015/1601-es számú Európai Tanácsi határozata minősített többséggel fogadta el, és tette kötelező érvényűvé valamennyi tagállam számára a bevándorlók áthelyezéséről szóló kvótát. Azok a tagállamok, köztük Magyarország, akik a kötelező kvótával nem értettek egyet, a vitatott döntést az Európai Bíróság elé vitték. Ítélet legkorábban 2017 második félévében várható. A kötelező kvóta mindössze 1294 ember áthelyezéséről szól. Ez nem igaz. Az Európai Bizottság 2016 májusában egy állandó, automatikus és kötelező betelepítési mechanizmusra tett javaslatot. A javaslat valamennyi tagállamot érinti, mégpedig felső határ nélkül. Azaz, nincs meghatározva, hogy maximum hány bevándorlót kell az országnak befogadnia. Így Magyarországra folyamatosan érkeznének menedékkérők az elkövetkezendő években. A javaslat a kvótától elzárkózó országokat büntetésként minden át nem vett bevándorló után közel 80 millió forint megfizetésére kötelezné. A népszavazásnak nincs sem jogi, sem politikai következménye. Ez nem igaz. A népszavazás, amennyiben érvényes és eredményes, jogalkotásra kötelezi a Magyarországgyűlést. A népszavazás döntésétől egy esetleges kormányváltás esetén a 2018-ban megalakuló új kabinet sem térhet el. A népszavazás eredményeként az országgyűlés határozhat úgy is, hogy a szavazás eredményét rögzíti az alkotmányban. Az uniós tagországokban lefolytatott népszavazásoknak minden esetben megkerülhetetlen politikai következményei vannak. Legutóbbi példa a nyáron lezajlott Brexit. A kvótáról szóló népszavazás politikai célja, hogy megakadályozza egy átgondolatlan és embertelen menekültügyi rendszer bebetonozását. A magyar kormány azt javasolja, hogy a menekültek kérelmeit az unió határain kívül bírálják el a kibocsátó államok területén létrehozott állomásokon, azaz a problémát ott kezeljük, ahol az keletkezik. A népszavazás a bevándorlókkal szembeni gyűlöletkeltés eszköze. Ez nem igaz. A népszavazáson nem a bevándorlókról mondunk ítéletet, hanem az unió vezetőinek olyan döntéseiről, amelyekre senki sem hatalmazta fel őket. A népszavazás az egyetlen etikus, törvényes, alkotmányban garantált módja annak, hogy mi magunk dönthessünk az életünket és az elkövetkezendő generációk életét közvetlenül meghatározó kérdésekben. Arról döntünk, elfogadjuk-e, hogy az Európai Unió írja elő, kivel éljünk együtt, kiket engedjünk be hazánkba, vagy a döntésjogát megtartjuk magunknak. Éljen demokratikus jogával október 2-án. Szavazzon!